Az este vendége pedig Balogh Zoltán, az Emberi Erőforrások minisztere. Jó estét kívánok, miniszter úr! Jó estét kívánok! Ön egy ma esti sajtótájékoztatón azt mondta, hogy reméli, hogy meg tudnak egyezni a családokkal egy méltányos összegben. Mi a méltányos összeg egy ember életért, miniszter úr? Ez egy valóban nehéz kérdés, de hát erre vannak nemzetközi gyakorlatok, és van magyarországi gyakorlat is, hiszen ne felejtsük el, hogy 2010-ben azzal kezdte a második Orbán kormány, hogy azt az adósságot, amit a magyar állam, konkrétan a Gyurcsány kormány és a Medgyessy kormány idején a 2006 augusztus 20-ai katasztrófa helyzetben, amikor emberéletekre elvesztésére azért kerül sor, mert hogy nem figyelmeztették időbe az időjárásnak a megpróbáltatásaira azokat, akik a tűzijátékot akarták látni, mindenfajta kártérítéstől és felelősségvállástól elzárkózott a magyar állam, az akkori kormány. Mi ezeknek az embereknek is kártérítést fizettünk, és aztán pedig utána rögtön következett a rendőri brutalitás áldozatainak, amikor ugye a miniszterelnöki utasításra úgy jártak el a rendőrök, hogy az minden jogállamban fölháborító, ott is, ha nem is emberéletbe került, de nagyon súlyos sérülések voltak, ott is több tucatnak fizettünk kártérítést, tehát van összehasonlítási alap, én úgy gondolom, meg fogunk tudni egyezni. Hát önök gyakorlatilag itt más felelősségért vállaltak jótállást. Nézd, így van, mert az előző kormányra, ha erre gondol, de egy magyar állam van, és mi ahogyan vállaltuk. Tehát ez kurzus független gyakorlatilag. Én úgy gondolom, hogy igen, nekünk vállalni kell, és ugye a titkosszolgálatoknak pontosan, és én bízom benne, hogy lesz még itt olyan vizsgálat, amelyik alaposan kiderült, hogy mi is történt. Tehát a titkosszolgálatoknak pontosan az lenne a lényeg, hogy nem párt célokra használjuk, hogy ezt a Gyurcsány kormányban tették, hanem valóban az ország védelmére, és van egy olyan kontinuitás, hogy kormányoktól függetlenül védik az országnak az érdekeit azokkal a hatékony eszközökkel, amiknek rendelkezés állnak. Itt ehhez képest kiderül az, hogy részben valami fajta konspirációban, részben figyelmetlenségben nem voltak ebben a helyzetben. Tehát én úgy gondolom, hogy nekünk érdekünk ennek a kormánynak is, hogy lássuk, hogy mi is történt pontosan, hogy megvethessük a hátunkat és bízhassunk ezekbe a szolgálatokba, hiszen mondom, az ő dolguk az ország biztonságának a garantálására jelentős részben. Ez az egyik tanulsága ennek az ügynek. Milyen tanulságai vannak még önnek személy szerint ebben az ügyben? Hát számomra, anélkül, hogy vissza akarnék mutogatni, azért ne felejtsük el ezt, hogy ez 2008-2009-ben történtek ezek a gyilkosságok. Tehát amilyen módon akkor a nemzetközi közvélemény, vagy akár az emberi jogi közvélemény viszonyult ehhez az ügyhöz, azt én nagyon szánalmasnak és képmutatónak tartom. Azért ne felejtsük el, hogy az akkori miniszterelnök Gyurcsány Ferenc a Dunaparton vonulgatott és tüntetett a rasszizmus ellen, miközben az ő titkos szolgálatának a lelkén szárad legalább egy embernek az élete, hiszen hogyha időben leadják a jelzést a rendőrségnek a fegyverkezésről, ahogy hallottuk a bejátszásban is, akkor a kisléthai halálos áldozatot talán el lehetett volna kerülni. Ez az egyik álságosság. A másik az Amnesty International-nek az álságosság, amit azóta sem magyaráztak meg nekem, hogy csinálnak erről az egész szomorú játékról egy jegyzőkönyvet, kimutatják azt, hogy hol hibázott a rendőrség, hol hibázott a magyar állam, és hogy az egésznek a kezelése, különösen az elején Tatár-Szentgyörgyön, gondoljunk rá, hogy a rendőrök ott bizonygatták ott az áldozatok hozzátartozóinak, hogy tulajdonképpen nem is történt semmi, csak leesett a gerenda, meg nem. Szóval azért csúnya dolgok voltak, széttaposták a nyomokat, az egészről le akarták őket beszélni, és akkor ezek után van egy aránylag jó vizsgálat az Amnesty International-nek, majd egy fél évig nem hozzák nyilvánosságra, mert választások következnek. Azzal a szöveg, hogy nem akarták megzavarni a választásokat, az Orbán kormány megalakul, akkor hozzák nyilvánosságra, és küldtölik szét nemzetközileg, hogy milyen hibákat követett el a magyar állam, ami igaz egyébként, csak éppen nem ez alatt a kormány alatt, hanem az előző kormány alatt. És ha szabad még egy harmadik dolgot azért hagy hozzak ide, nekem fontos jelezni az, hogy minden ember élet egyformán fontos, és hogy mindent meg kell tennünk azért, hogy Magyarországon ilyen még egyszer ne fordulhasson elő, és én örülök annak egyébként, hogy mindig voltak józan, együttérző emberek, akik ezeknek az áldozatoknak a hozzátartozóiról gondoskodtak, megkeresték őket. Én is kapcsolatban vagyok ilyen csoportokkal, nem most mióta kormányon vagyunk, hanem már ellenzékben,
Németországban szövetségeseket találtak a német szintik és romák elnökében, Romani Rózéba. Orbán Viktortól kapott egy komoly, magas magyar kitüntetés, középkeresztet, aki idejött, segített az újjáépítésbe, megkereste a családokat. Vannak egyházi közösségek, Székely János segédpüspök, aki a cigány pasztoráció püspöke, a katolikus egyház részéről rendszeresen tartja a kapcsolatot ezekkel az emberekkel. Tehát ugyanakkor azt is látom, hogy az egyik oldalon van a gonoszság, a másik oldalon meg azok, akik föllépnek ellene. Azért érdekes, hogy most a németeket mondtam, mert a Berliner Zeitung pont a hétvégén megjelentetett egy elemzést, aminek az a cím, hogy roma ellenes hangulat Magyarországon. Azt írja benne, hogy a szigorú ítélet semmit sem változtat az erőszakos roma ellenes magyarországi hangulaton. A Berlinben ezt biztos érzékelik, tehát biztos nagyon jól tudják. Hát az, hogy a német sajtó bizonyos körei hogyan minősítenek bennünket, az nem mondom, hogy szóra se érdemes, mert azért egy komoly hatalomról van szó, és nyilván az ottani politikusok is olvassák ezeket az újságokat, de minimum képmutatás német sajtóorgánok részéről ilyeneket írogatni, akkor, amikor ott Németországban 2000 és 2006 között nagyon súlyos bűncselekmények történtek, kísértetiesen hasonló módon, úgyhogy közben titkos szolgálatok beépültek azokba a neonáci csoportokba, Türingiába, akik ottan azt hiszem több mint 10 görög, török bevándorlót gyilkoltak meg, és aztán utána, igen, és aztán utána hosszú éveket kellett várni arra, hogy egyáltalán kiderüljön ez az egész ügy. Tehát itt azt gondolom, hogy nem nagyon van mit a Magyarországnak a szemére vetni. Pedig hát szemére vetik, mert azt írják, hogy több mint különös az a hozzáállás, ahogy a magyar hatóságok a gyilkosság sorozat két horrorisztikus évében a merényletek ügyével foglalkoztak. Itt megint arról van szó, amit ön az előbb mondott, hogy tulajdonképpen azután kezdtek el ezzel komolyan foglalkozni, miután az Orbán kormány hatalomra került. Így van, itt se írja azt, hogy ez a Gyurcsány kormány alatt történt természetesen, de hát a helyzet az, hogy nem tudom. Fontos ez? Most, hogy melyik kormány alatt történt? Végülis maga az esemény sorozat, ez egy hihetetlenül tragikus. És... Az, hogy melyik kormány alatt történt, az nem fontos szerintem, illetve az arról egy kormány természetesen nem tehet. De arról, hogy hogyan kezeli az ügyet, arról igen. És ezt az ügyet mi másképp kezeltük, mint ahogyan az előző kormány kezelte, mondom, azzal a képmutatással, hogy a nemzetközileg fölháborodott azon, hogy mi történt Magyarországon, és egyébként pedig, ami a nyomozást illeti, ami a vizsgálatokat illeti, ott pedig részben hamis információk, lásd a beszervezését az egyik gyanúsítottnak, illetve elítéltnek, lásd pedig azt, hogy hogyan nem adott tovább információkat. Én nem állítom azt feltétlenül, hogy ez szándékosan történt, de hogy egyébként tudjuk, hogy mivel volt akkor elfoglalva a titkos szolgálat, éppen azzal egyébként, hogy az ország érdekeit elárulva párt és idegen érdekeknek a szolgálatába állítsa ezt a szolgálatot. Erről ma már bírósági ítélet van, és bízom benne egyébként, mellékesen megjegyzem, hogy nyilvánosságra is kerül hamarosan az az ítélet és az a vizsgálat, amelyik kideríti, hogy ebben a titkos szolgálatban milyen módon folyt egészen a hazárállásig elmenően tevékenység Magyarország érdekeivel szemben. Tehát nem csoda, hogy így viselkedtek ott ezen a helyen. Ennyi volt az időnk. Köszönöm, hogy eljött, miniszter úr. Köszönöm a figyelmet.